Figyelj magadra című sorozatunkat látjátok, én Hávarga Marian vagyok, mai vendégem Kis Éva hajgyógyász, akit szeretettel köszöntök. Szia! Szia, én is köszöntöm a hallgatókat, nézőket. Mi nagyon régóta ismerjük egymást, és én tudom, hogy te nagyon szeretsz kísérletezni, és ennek én már többször is tanúja voltam. Hol egy skalp diagnosztika, hol egy új diagnosztikai eszköz, hol egy hajkence, mindig van valami izgalmas dolog a tarsajodban, és tulajdonképpen annyira sok mindent érinthetnénk a hajgyógyászattal kapcsolatban, hogy hirtelen, amikor készültem a beszélgetésre, akkor nem is tudtam, hogy melyik legyen az, amit először kiemelünk, de aztán végül is megbeszéltük, hogy majd sorrendben haladunk, vagy az is lehet, hogy össze-vissza, de minden esetre elképzelhető, hogy egy beszélgetésben nem is fér bele az a sok minden, amivel foglalkozol. Talán érdemes lenne rögtön az elején azt megvizsgálni, hogy melyek azok a leggyakoribb hajproblémák, amikkel az elmúlt sok-sok évben találkoztál, akár nőknél, akár férfiaknál. Hát legalább annyira hajproblémával, mint amennyire fejből problémával találkozom, nagyon sokkal. Tehát ugye a hajproblémák közül kiemelném, de inkább azt mondom, mindegyiket kiemelem, mert hogy ugyanúgy probléma egy hajhullás, amikor ugye észreveszed a padlón, a kádban, a ruhádon, mint ahogy például egy hajritkulás, amikor egy darab hajszálat nem veszítesz el látványosan, csak éppen felére csökken egy fél év alatt a hajad mennyisége, vagy haja mennyisége valakinek. Vagy például a kopaszodás problémája is azért nem csak férfiaknál és idősödő férfiaknál, hanem már fiatalkorú, 20-20 akárhány éves fiúknál is előfordul, hogy elkezd kopaszodni. Ez is egy jelentős és gyakori probléma. Aztán, amit még kiemelnék, a foltos kopaszodás problémája, ami szintén elég nehéz földeríteni is az okokat, úgy általában orvosilag, meg kezelni is. És én azt gondolom, hogy nagyon gyorsan kell ilyenkor lépni. Tehát ezek a haj problémák, de ugyanúgy jönnek a fejből problémákkal, korpásodás, diszketés, fáj a hajam problémája, akkor egy túlzott zsírosodás, tehát nagyon sok minden előfordul. Én azt gondolom, hogy elég vegyes, hát hogyha itt a haj problémákat, a fejből problémákat nézzük, igen. De hát persze nyilván ebben ott van, hogy mindenkinek azért egyénileg más van a háttérben, és akkor ilyenkor innen szép győzni, hogy az ember megtalálja azt, hogy mi is lehet a külső, és mi is lehet a belső ok, és akkor ezt így kompletten valahogy nekiállni, kezelni. Ahogy én említettem, nagyon régóta ismerlek téged, és tudom, hogy mennyi mindennel foglalkozol. Engem mindig nagyon érdekelt, hogy vajon az elmúlt években, vagy mondjuk az elmúlt egy évtizedben láttál-e azzal kapcsolatban változást, ami a hajproblémákat és a fejből problémát illeti? Tehát akár számban megnövekedett-e ennek a problémás területnek a száma? Lett-e több kliens? Változott-e mondjuk a korosztályi kérdés? Tehát, hogy vannak-e olyan markáns változások, amelyeket te is észrevettél? Hát talán ezt így nem mondanám, hogy markáns változások, de az biztos, hogy egyre fiatalabb korúak jelentkeznek, például akár a kopaszodás problémájával is. Tehát akár lányoknál, akár fiúknál, tehát egy hölgynél is egy fejtetői ritkulás, az már megindulhat, akár egy 20 éves lánynál is, tehát teljesen döbbenet. És mondjuk a fiúknál, ami úgy leginkább szokott ez a veseterület kezdeni, ugye hátra csúszni, kopaszodni, az már van, aki 18-20 évesen megjelenik így ezzel a problémával. És ez nem mindig hormonális, tehát hogy ugye a köztudatban tudod, az van, hogy persze ez öröklött, és ez hormonális, és ugye a bőrgyógyásznál ezt kapja meg akár még egy 20 éves fiú is, hogy lehet, hogy az apja nem, de hát akkor is, ebbe bele kell törődni, ha neki már ez így elkezdődött. És nálunk meg azért egész mások a vizsgálatok, és már egy labor lele egy akármilyen világból, és akkor ott nagyon szépen látszik, meg hát végig is beszéljük, tudod, hogy a táplálkozása milyen, folyadékfogyasztás milyen, lelki életei problémái, mik lehetnek a háttérben, és akkor ezeknek az összessége meg szokta tudni mutatni az okokat, és én szerintem semmiképpen nem kell beletörődni, meg ezzel együtt élni, hogy 20 évesen, de akár még 30 vagy 40 évesen sem kell beletörődni abba, hogy elkezd kopaszodni.
Nyilván mindegyik esetnél más és más dolog, dolgok állhatnak a háttérben, de azért biztosan vannak jellemző dolgok, amikkel te találkozol. Hogy mindig a fejből és a fejből mélyebb rétegeit kell nézni, és akkor ott nyilván persze mindig egy tüsszőszinti hiány kialakul, vagy pedig egy bőr probléma, tehát ha van valami kórokozó, akkor innen megyünk beljebb. Tehát mindig egy tüsszőszinti hiány, ásványanyag vitamin hiány, illetve ott a hajtermelő, festéktermelő őssejteknek az információs hibája, az okozza a problémát, de hát nyilván ez belülről fakad. És hogyha elkezdünk bejebb menni, akkor persze már kiderül az, hogy esetleg valami táplálkozási probléma, nagyon gyakori az ételintolerancia, tehát hogy nem tudnak bizonyos élelmiszereket rendesen megemészteni, és itt nagy jelentősége van a fehérlisztnek például, amit nagyon gyakran szoktunk mérni, vagy éppen a tej, és akkor akár a tejcukor, vagy a tejfehérje, de ezek mind azért kiderülnek nálunk, hogy mi az, amit ilyenkor ki kell hagyni az étkezésből, élesztő, van akinek például semmilyen cukor nem jó, hogy ezek elég gyakori problémák, amik így a mérésnél kiderülnek. És akkor persze ott van az, hogy valamilyen kórokozó az emésztőrendszerben, nagyon gyakori, hogy a mikrobiológiai egyensúly, tehát a beleknek a flórája, a saját flórája felborul, és ezért nem tökéletes a felszívódás, ezért van ásványanyag, vitaminhiány, és ezért vannak ezek a ritkulásos, hajhullásos, kopaszodásos tünetek is akár. Most a méréseket említetted, és erről eszembe jutott, hogy milyen sokféle eszközzel dolgozol te magad is. Sok évvel ezelőtt már Magyarországon is, Budapesten is el lehetett érni a mikrokamerás vizsgálatokat. Tudom, hogy akkor ez nagyon nagy szám volt. Természetesen ez is elérhető nálad, de azóta annyi minden történt ezen a területen is, olyan sokféle újdonság jelent meg. Melyek a kedvenceid? Hát nekem alapvetően, ami a leghosszabb időt bírta ki, mert a tapasztalatában az adja a legbiztosabb eredményt, ez a biorezonancia mérés, hogyha ugye nem a hajvizsgálatot nézem, hanem azokat a vizsgálatokat, amik a belső okok feltárását célozzák, akkor az a biorezonancia mérés, ami egészen egyszerű és nem hasonlítható semmihez, tehát ez nem egy számítógépes program, hanem ez manuális vizsgálat, nem tudtunk átállni a számítógépes programmal történő állapot felmérésre, mert valahogy nem volt olyan konkrét, mint amit most ezzel tudunk csinálni, és ugye miután nekem van egy-két olyan készülékem, amivel bármit, amit szeretnénk mérni, azt a tesztampuláját, a mérőampuláját le tudom gyártani, így aztán nagyon cizelláltak a nálunk lévő vizsgálati eredmények, mert hogy nyilván célzottan a haj problémák, a mögött lévő problémákat mindegyikét meg tudom csinálni tesztampulában, tehát az azt jelenti, hogy tudjuk mérni, tehát az azt jelenti, hogy egyrészt kiderül, másrészt pedig nagyon nagy előnye ennek a mérésnek, hogy a adott problémára, amit megtalálunk, arra meg is találjuk, a mérés segítésével megtaláljuk, hogy mi az a megfelelő készítmény, amit tudunk ilyenkor adni. Tehát már a mérés segít abban, hogy annak az embernek, annak az egyének arra a problémájára, akár egy felszívódási zavar, akár a hiányra, hogy mi fogja pótolni. Tehát rámérünk készítményeket, és akkor ezzel tudjuk összeállítani az ő belső terápiás csomagját, ami akkor már egészen biztosak lehetünk benne, hogy ez hatékony lesz, mert a méréssel igazoltuk. Tehát nem a szakirodalom szerint, vagy a hasamra csapkodva adom a terápiás javaslatot, hanem egy műszeres méréssel nagyon alaposan átnézve és ellenőrizve a várható hatásokat, és ez a kedvencem. Mindenképpen beszéljünk a SCALP diagnosztikáról. Azért szeretek visszatérni ehhez a témához újra és újra, mert én egészen lenyűgözőnek találtam, amikor először találkoztam ezzel, és tudom, hogy te magad is tanulmányoztad a kínai medicinát, meg egyéb gyógyítási utakat is, tehát nagyon sokféle tudás anyagból állítottad össze végülis a saját metódusodat. Picit beszélj nekem nekünk a SCALP diagnosztikáról, milyenek a lényege, és hogyan csiszolgattad az elmúlt évek alatt. Hát, hogy az köztudott, hogy vannak mikroterületek a testünkön, tehát akár egy tenyér, akár egy talp megmutatja azt, hogy a szervezetben milyen eltérés, hol vannak eltérések, akár hogyha elmegyünk egy irisdiagnosztikához, akkor ő a szemből fogja megmondani. Én ugyanígy, miután hajgyógyászként intenzíven a fejeket, hajas fejbőrt nézem,
Ezért aztán gondoltam, hogy jó, hogyha ez nem csak annyit jelent nekem, és nem csak annyit tudok vizsgálni, hogy kihúzok egy hajszálat, és megnézem a hajhagymákat, vagy megnézem a fejbőrt, hanem az egészéből, a szervezet egészének az eltéréseire következtetek. És akkor így kezdtem el közelíteni, hogy ugye a kínai diagnosztikában van egy skalptérkép, de az nem egyezik meg az én tapasztalati skalptérképen, mert én annak alapján nem tudtam dolgozni. Az segített ennek a skalptérképnek, a skalpdiagnosztikának a kialakulásában. Egyrészt, hogy mielőtt elkezdtem 24 évvel ezelőtt a hajgyógyászatot, azelőtt egy természetgyógyász orvossal dolgoztam együtt, tehát ott gerincet, hasi szerveket vizsgáltuk, annak a tudása az már megvolt, és én a hajvizsgálatoknál a mai napig is a hasi szerveket mélytapintással szoktam nézni, tehát ott már azért kapunk egy információt. Kaptam egy információt a bioretonancia mérésből, hogy melyik szervek térnek el. Megvan az, hogy a hasi szerveknél mi az, amit még tapasztalok, meg a szervezetnek, tehát a gerincből, az egyéb jelzésekből milyen szerv irányába kell a figyelmünket fókuszálni, és ugyanakkor viszont ennek az ellenőrzésére, ez volt az érdekes, ennek az ellenőrzésére nagy segítséget jelentett az a fejbőrápoló krém, amit összeállítottam, ez egy ilyen speciális kis egyrészt anyagát tekintve is egy jó kis komplex rendszer, de információkat is viszek bele, és ennek segítségével meg tudtuk azt vizsgálni, hogy például, hogyha egy betefészek eltérést mérünk, és ugye látom, hogy a hajas fejbőrön hol van a petefészek területe, és hogyha ebből a krémből, miután információkat is látom, ebből a krémből ráteszek arra a területre, akkor már a mérés mutatja, hogy azt én eltaláltam. Hogyha máshova teszem a krémet, akkor ugyanúgy megmarad a petefészeknek a jelzése, a hibás jelzése. Érted? Tehát ez egy ilyen nagyon szép visszajelzés volt, és nagyon szép bizonyíték arra, hogy a hajas fejbőrön keresztül hogyan tudunk hatni az egész szervezetre, azokra a szervekre, amelynek a mikroterületén dolgozunk. Úgyhogy így lett az egész egy ilyen komplett rendszer. Azt hiszem, hogy érdemes lenne megmutatni ezt a térképet. Megpróbáljuk. És akkor most látjuk? Most én látjuk. Látjuk? Jaj, de jó, szuper. Igen, igen. Technikailag. Jó. Hát azt látjuk, hogy különböző színekkel jeleztem a szervi területeket, és ezen a kék területen, ugye az az egy megegyezik a kínai diagnosztikával, a hajasfejbőr skalp diagnosztikával, tehát az volt a vese mellékvese területe. Gondolod, hogy menjünk bele ebbe így mélyebben, hogy melyik mit jelent? Én azt hiszem, hogy mindenkit nagyon érdekel. Jó. Tehát, hogyha ezen a területen kezd el ritkulni, kopaszodni, vagy éppen valamilyen fejbőr probléma jelződik ezen a területen, akkor ez mindig a vese és a mellékvese területére irányítja a figyelmünket. Hogyha ott az orr fölötti részt nézzük, akkor a legelső vonalban, a haj határnál ott nekem az a méh és a petefészek területe, illetve nyilván férfiaknál az ő szervük. Utána színnel, akkor hogyan? A narancssárga, a citromsárga előtti rész. Citromsárga előtti rész. Uh-huh. Igen, azért mondom, hogy a nózinál rögtön fölött, csak igen, ott nehéz látni. Igen. És utána az a sárga, az ott már a nyombél területe, és utána ez a lila rész, az pedig a vékonybél. Tehát minden, ami esetleg ott lehet probléma, a vékonybélnél mi is lehet? Hát ott is lehet az, hogy valamilyen kórokozó, amit mérünk, vagy ételintolerancia, vagy valami. Tehát mindenképpen, hogyha ez ott jelentősen problémás, ott elkezdenek vékonyodni a hajszálak, akkor valamilyen terhelés folyamatosan éri a vékonybél területét. Tehát itt szokott az lenni, hogy még ha nem is jelent problémát, hogy például fehér lisztes kenyeret, vagy éppen tejet fogyaszt, és nem jelent olyan problémát, hogy érzi az ember, hogy puffad, vagy fáj tőle a hasa, lehet rejtett ételintolerancia is, de itt már jelez a hajas fejbőr, és mutatja azt nekünk, akár azzal, hogy egy tűzőben, ha három helyet csak kettő vagy egy szál van, ugye, mert ez is egy ilyen genetika, akár azzal, hogy ezek a szálak jelentősen el vannak vékonyodva, akár azzal, hogy a fejtetőn, tehát ezen a lila részen például egy bőrelváltozás, tehát ott szárazabb a bőr, vagy ott viszketős, vagy bármilyen probléma felüti a fejét, az mindig arra vékonybél részre irányítja a figyelmünket. Aztán következik a gyomoros sárga, és a zöld pedig az a máj terület.
hátul a hátsó piros rész, az már itt a tarkó felé, ez az egész hátsó részünk, az pedig a vastagbelet nagyon szépen meg szokta tudni mutatni, és minden problémáját. És hogyha itt a két füle, tehát ez is, én szerintem ez itt nagyon, nagyon az én méréseim alapján jött elő, hogy a baloldali, tehát a baloldalunk, ugye, ezt most nem tudom, hogy hogy néz ki, a baloldali fül fölötti terület az a hasnyálmirigy, értem szerint a jobb oldali fül fölötti az pedig az epe terület. Tehát ott érdekes módon nem nagyon szoktam hallani, hogy valakinek ott a fül fölött kopaszodik, vagy ritkul, mert hogy ezzel a problémával nem jönnek. De nagyon érdekes, hogy amikor elkezdem vizsgálni a mikrokamerával, vagy csak úgy a kezemmel, akkor már látható az, hogy igenis, ott elég gyakori az, hogy ritkul, sokkal kevésbé sűrű a tüszöknek a jelenléte, mert hogy vannak ott problémák, akár az epeüléssel, akár a rossz táplálkozás, nem fogyaszt zsírt, ami üríteni az epét, vagy nem fogyaszt olyan dolgokat, ami normálisan beállítani azt az epe magasságában, az epeülés folyamatában történő emésztési alapokat. Ugye ez nagyon fontos. Hát gyakorlatilag ennyit, úgy nagyon bele tudnék menni, órákig tudnék erről beszélni, hogy mit jelent. De szerintem most így ennyi elég volt, hogyha ha csak nincsen kérdésed konkrétan valamelyik területtel kapcsolatban. Nekem mindig van kérdésem. Többek között a női szervek például nagyon érdekelnek, mert hogy nagyjából 30 éves kortól kezdve egyre több és több fiatal nő jelzi, hogy korai klímax tüneteket mutat. Ennek ugye számtalan oka lehet, tehát lehetnek azért itt lelki okok is, meg lehetnek egészen konkrét fizikai okai annak, hogy mondjuk a petefészek kimerül. Aztán például a klímaxnak a kérdése is egy nagyon érdekes dolog, de nem csak a nőknél, hanem a férfiaknál is. Érdekel például, hogy a férfi klímaxot kvázi meg tudja mutatni a skalp térkép, tehát a férfiak hormonális változása, amely ugyanúgy egy természetes dolog, arra vonatkozóan látsz-e példát? Hogyne. Ugyanúgy szoktam látni a férfiaknál a méh, a here, vagy méh, jó, a here és a prostata területét, mint a lányoknál a méh és a petefészek. Tehát nagyon szépen mutatja és látszik, és azt is látszik, hogy például egy ilyen úgymond hormonális ritkulás, nem tudja, azt mondjuk rá, hogy itt középen kezdődik el, tehát a here és a prostata résznél, vagy éppen a vesénél. Tehát mindig megmutatja ezt, hogy melyik szervre kell irányítani a figyelmünket. Hát hogyha a vese elkezd terhelődni, tehát a kék terület, akkor persze a vese és a máj az a két méregtelenítő szervünk. Tehát nyilván ez is logikus, nem? Hogy akkor elkezd ott hátul is a fejtetőn, a zöld részen, a fiúknál az a kettő, ami fontos. De van akinél itt az orra fölötti részen kezd el szépen hátra csúszni, ugye te is már láttad ezt, annak nyilván egy kicsit más oldalról kezd el a hormonrendszere megborulni. Olyan esetekben, amikor... Bocsánat. Vannak erre nagyon, nagyon, nagyon konkrét és nagyon jó készítmények, de kívülről azért mindig jó, hogyha időben elkezdjük a segítséget. Tudod, tehát mindig, ahogy az elején is elkezdtem, hogy mindig az van, és most már ezt tudósok is bebizonyították egyébként, amerikai Pennsylvania Egyetemen épp a birtokomba jutott egy ilyen tapasztalat, hogy a tudósok azt mondták, hogy ugyanannyi őssejt van például egy kopasz embernek a hajtűszőiben, mint egy sok hajúban. Tehát tulajdonképpen rájöttek arra, hogy itt nem is a hormonok, és nem is az akármi, hanem egyszerűen az őssejtek nem úgy kapnak információt, mint egy normális esetben. Tehát ugyanúgy megvan a lehetőség, én azért szoktam ezt kiemelni az előadásokon is, hogy mindenkinek, még egy kopasz embernek is, erre hivatkozva, most már örülök, hogy erre tudok hivatkozni, tehát mindig ott a lehetőség, hiszen ott vannak az őssejtek ugyanolyan mennyiségben, és ez bebizonyított, csak valamilyen formában el kéne érnünk azt, hogy az őssejtek megint azt a működési parancsot, azt az információs jelet, azt megkapják, amitől megint emlékeznek arra, hogy hogyan is történt régen, amikor még normálisan csinálták a hajtermelést. Tehát, hogy nagyon fontos a külső területen is hatni. Én ugye kicsit megfordult ez, mert igen, azt mondtam, hogy nagyon fontos a belső, és mindig a belsővel kell kezdenünk, de most már azt mondom, hogy nem megfordult, hanem egál a kettő, tehát hogy kívülről is meg kell adnunk a segítséget, mert hiszen az a legközelebbi,
amivel ott tudunk segíteni, hogy az ősejtfokozást, az információkkal megint ellátjuk, hogy biztosítjuk ott a fejbőrnek és a bőr mélyebb rétegeinek az ellátását. És nagyon fontos ilyenkor, hogy a vérkeringés is jó legyen, mert nagyon fontos, hogy a nyirokkeringés is jó legyen, hiszen hogyha ott elszennyeződik ugyanúgy, mint ahogy testszerte a combunkon, a talp, a karunkon le tudnak rakodni a salakanyagok, ugyanúgy abban a pici kis területben, ami ott a fejbőr, a bőr alatti terület, az a csont között van, tehát ez nagyon mini terület, de mégis nagyon fontos, hát onnan indul az egész hajtermelés. Tehát, hogyha ott elszennyeződik, és nem jó a nyirok által az elszállítása a salakanyagoknak, amik vagy belülről pakolódnak ki, vagy kívülről, ugye a hölgyeknél, aki festi a haját, rengeteg kemikália bele tud jutni a bőrön keresztül is. Tehát ott azt a részt nekünk mindig, én azt mondom, hogy tisztán kell tartani. Hogyha ez sikerül, akkor mindig meg tud újulni, és mindig tudnak új hajszálak újra elindulni, még akár olyan tüszökből is, amiket akár mikrokamerával lehet, hogy nem is nagyon látok az első alkalommal. De hogyha elkezdjük kívülről aktiválni, és belülről megadni azt a segítséget, akkor annyira szépen lehet látni, hogy akár már 2 hónap múlva nyílnak és kezdenek el működni azok a tüszők, amik már lehet, hogy 10 éve nem működtek. Tehát, hogy muszáj egy külső segítséggel, egy külső aktiválással besegíteni ebbe, amellett, hogy mindenképpen fontos a belülről megtámogatni ezt a rendszert, és kideríteni, hogy ez most mennyire a hormon, mennyire az emésztés, mennyire a felszívódás, van-e valamilyen kórokozó, ami visszatartja azt, hogy normálisan tudjanak a belek működni, a bélbolyhokat ott elzárja például a bekerülő, nem tudom, tej, vagy a fehér liszt, vagy akármi, és tényleg nem okoz problémát, de mégis ott van azok a kis apró kis jelzések, amikre nem is figyel az ember. Ezért szoktam mondani, hogy tök jó, nagyon érzékeny kijelző rendszerünk otthon nekünk a hajas fejbőr, mert hogy 5-szörös olyan anyagcseréje van, tudod, és hogy nagyon hamar jelez. Nagyon hamar jelzi az energetikai, itt van kiírva ez teljesen jó, az energetikai zavarokat, mindenféle hiányokat, a méregterhelés, de akár még a lelki sokkokat és a lelki problémát is. Hiszen annyit is hallottunk arról is, hogy valaki, mit tudom, 1-2 nap alatt megőszül, nem? Vagy egészen megváltozik a hajának a minősége egy sok, egy stressznek a hatására. Tehát, hogy nagyon fontos az a lelki oldalról is közelíteni, ezért szeretem az illóolajakat bevetni mindenképpen, akár a samponomba, akár a fejbőrápoló krémbe, tehát nagyon igyekeztem úgy összerakni például az illóolaj bázis, hogy az összes csakrára hasson. Az őszüle is említetted, és előtte már volt egy másik kérdés is a fejemben, sőt azt megelőzően is, úgyhogy most több szállat is elindítottál a felvetéseiddel, de ez az őszülés téma, ez szerintem nagyon sokak számára szintén nagyon érdekes, mert egyre fiatalabb férfiaknál és nőknél látom az őszhajszálakat, és panaszkodnak is rá egyébként, valakit zavar, valakit kevésbé, hiszen manapság azért egy naturális trend is megjelent, hogy tudnék hagyják a 30-as, 40-es csajok a hajukat őszülni, ami egyébként nagyon szép is lehet. De valójában te mit tapasztalsz az őszülés kapcsán? Mi válthatja ki az őszülést egészen fiatal embereknél? Hát én azt gondolom, hogyha így anyagban kell megfognunk, tehát akár ugye ez is már egy kicsit köztudottabb, hogy a katoláz enzim hiánya, akkor esetleg a részhiány, tehát hogy az ásványanyagoknak a hiánya. Ugye ez is persze vezethetjük vissza a felszívódásra, a táplálkozásra, a felszívódásra, tehát az emésztőrendszerre. Meg egyébként ott lehet mögötte a stresszterhelés, a mellékvesének a fáradása, tehát amikor fokozatosan, folyamatosan ott van valami napi szinten egy stressz, akkor egyrészt a mellékvesét gyengíti, hát tudod, másrészt meg ugyanúgy az ételintolerancia és a mellékvesét gyengít, hogy ez a kettő együtt van, akkor meg végképp. És azért ezeket, hogyha felderíti az ember, tehát akár egy katalázenzim hiányt, hogyha mérünk, és rájövünk, hogy az, akkor annak az adagolásával nagyon szépen elkezd megint a pigment termelődni. Úgyhogy meg lehet találni ennek is az okát. Te egyébként hormon egyensúly tanácsadóként is dolgozol, hogy ez is egy olyan terület, ami kiegészíti a sok-sok más részterületet, ami a te specialitásod. Hormon egyensúly tanácsadóként melyek azok az igazán
akár aggodalomra okot adó problémák, amikkel találkozol férfiaknál, nőknél? Hát vegyesen, hormon szempontjából vegyesen, tehát nagyon gyakori a pajzsmirigy terület, nagyon gyakori a hölgyeknél a petefészek. Fiúknál, amikor van valamilyen hormonális eltérés, akkor nagyon gyakori a prosztatánál mérünk hát eltérést, és valamilyen kórokozót is esetenként. De hát a mellékese is gyakori. Igen. Bocsáss meg, mielőtt a mellékesére megyünk, Évi, az élősködőnél egy picit maradjunk még ott, mert hogy ugye kórokozót említettél, de hát abban nagyon sok minden beletartozhat, és én tudom, hogy az élősködők, amelyek akár étellel is bekerülhetnek, akár egy mosatlan gyümölcsel vagy zöldséggel is bekerülhetnek, ha nem vagyunk elég óvatosak ezzel kapcsolatban. Tehát, hogy ott például ki lehet-e mérni az élősködőnek a jelenlétét, ha igen, akkor hogy lehet attól megszabadítani a szervezetünket? Ki lehet mérni, persze, meg nagyon gyakori a penész terhelés, hát azt mérjük legtöbbet tulajdonképpen, vagy akár egy klamidiát. Hát és ezt mondom, hogy vérözönszóval nagyon szépen vissza lehet mérni, hogy akkor melyik az a készítmény, ami onnan is kiviszi. Tehát ilyenkor a prosztatára, a petefészekre mérjük rá azokat a készítményeket, amiket várhatóan akkor azért fogunk adagolni, hogy ez ott kitisztítsa. És ugye nyilván látszik a kontrollnál, és amikor jönnek egy hónap múlva, két hónap múlva, hogy ez ott kitisztult és rendbe jött. Tehát az is okozhat hormonális eltérést és imbalanszt, hogyha ezeknek a szerveknek valamilyen kórokozó általi terhelése van. A mellékvesét kezdted elmondani, csak aztán közbevágtam. Mert azt akartam mondani, hogy a mellékvesét az is terheli, amikor egy pszichés stressz van, ugye nyilván, meg az is terheli, amikor egy emésztőrendszeri stressz van. Tehát például ugyanúgy, hogyha egy olyan ételt fogyaszt, amit nem tud megemészteni, akár egy tej, akár egy tojás, akár a fehér liszt, akkor ezt emésztőrendszeri stressznek érzi meg, és ez is a mellékvesét fogja. Tehát nem válogat a mellékvese, hogy honnan jön a stressz pszichéből, vagy környezeti, vagy éppen csak csinál magának valami problémát, vagy éppen egy nagyon régről ott lévő apa kapcsolati probléma, vagy a szülőkkel még olyan a viszony, hogy azt nem tudja hétköznapi szinten normalizálni az ember, akkor ezeket így szépen vagy egy beszélgetéssel, vagy egy olyan készítménnyel, ami hat az energiapályákra, hat, és azáltal, hogy az energiapályákra hat az érzelmi területekre is. Meg hát eleve az, amikor ezeket átbeszéljük, hogy milyen összefüggések vannak, és hogy mi lehet ott a háttérben, akkor tudod, már az is számít, amikor így felszínre kerül egy probléma, és már lehet, hogy akkor is tudatosan fog már erre figyelni, és akkor jobban megoldódik, vagy egészen más oldalról nézi a dolgokat az ember. Rengeteg kérdésem van még, de kezed úgy elszaladt most fél óra, mint a pinty, úgyhogy ez a csomó-csomó kérdés, amit én felírtam magamnak, és amit meg is beszéltünk, hogy talán érdemes lenne majd érinteni, azt szerintem már átcsúszik egy következő beszélgetésre, de még mielőtt én elbúcsúznék tőled, egy nagyon fontos dolgot mindenképpen szeretnék megkérdezni, és lehet, hogy ez kellett volna, hogy legyen az első kérdés, hogy miért a haj? Miért a haj volt számodra annyira érdekes és vonzó terület, hogy erre specializálódtál? Igen. Hát ez szerintem több oldalról, mert először is oroszlán az asztendensem, tehát nekem mindig fontos volt, hogy nekem ekkora hajam. Tehát lehet, hogy azért. A másik meg volt egy nagyon negatív tapasztalatom, így valakinek láttam a hajvizsgálatát, és ez azután volt, hogy én egy jó intenzív 3 évet ilyen természetgyógyászattal, ezzel az orvos természetgyógyászattal töltöttem. Tehát nagy tapasztalat volt már, hogy ránézzünk egy ember, és látjuk, hogy megvizsgálom a gerincét, a hasát, és látom, hogy annyi probléma lehet a belsőben, és akkor láttam, hogy ez a hajvizsgálat, ez mennyire nem ad információt, és nem olyan információt, és az egész egy felületi valami, nem tudom, azért, hogy egy sampont vagy bármit tudjunk ajánlani.
és azt mondtam, hogy na ezt most így nem. Tehát ezt én úgy szeretném csinálni, hogy én gondolom, és akkor ezért lett az, hogy összekapcsoltam ezt a trihológiát azzal az előtte nagyon megtanult vizsgálati módszerrel, és akkor így lett az egész egy szerintem nagyon fontos szerves egység. És azt mondtam akkor, hogy ezt csak így érdemes csinálni, és úgy nem, hogy kihúzok egy hajszálat, és mondok belőle valamit, mert hogy nem ad egy sampon annyi segítséget bármilyen haj problémára, amilyet tud egy komplex terápia. Tehát, hogy ez nagyon fontos. Az elmúlt több mint két évtizedből, amikor egyre többet és többet láttál a hajból és a haj mögött lévő probléma halmazból, említenél olyan esetet, ami nagyon megható volt neked, a gyógyulás maga egy nagyon szép folyamat volt, vagy valamiért nagyon megmaradt benned? Nekem jobb a rövidtávú memóriám, most éppen ezt szeretném elmesélni, hogy kettő hónappal ezelőtt, igen, volt egy fiatal fiú, tehát ilyen 20 és 30 között valahogy így inkább 30 felé, és nagyon-nagyon sok eltérése volt, szervi eltérése, és meglepően sok volt így, ahogy néztem a lapját, és eltelt a két hónap, és jött kontrollra, ez most volt éppen másfél hete, jött kontrollra, és nézem, hogy majdnem az összes, tehát az összes szervi terhelése, kórokozója, és minden így ki lett nullázva, és akkor így néztem rá, mint egy istenre, hogy tehát ez nagyon ügyes vagy, és ugye nagyon dolgoztál magadon. És mondja, hogy... És akkor mondja, hogy hát igen, hát igyekeztem, mindent beszedtem, amit adtatok, mindent rákentem, amit mondtatok, de mondom, azért pluszt is csináltál, és akkor mondja, hogy hát igen. Igen, folyamatban van ez a dolog, és akkor még mondom neki, hogy de még én azt gondolom, hogy itt a szülőkkel kapcsolatos dolgokat még valahogy egy kicsit figyelni kéne, mert ott még valami olyan probléma lehet, amin gondolom, hogy dolgoznod kell. És akkor mondja, hogy hát igen, épp most volt otthon a hétvégén, és hogy milyen probléma volt, tehát milyen sok energiát igényelt a szüleivel együtt lenni, mert hogy ő egy nagyon egészségesen élő, és nagyon magára figyelő, egészségtudatos ember, és a szülei meg nyilván gondolom, hogy nem, és szereti őket, és mondaná, de hogy ez az eltérés, ez a probléma, ez ő neki nagy terhet jelentett, és ugye ez ott volt még benne, tehát még az elfogadást, ezeket még úgy gyakorolni kéne, és oké, hogy szereti őket, csak akkor is ő neki ez probléma volt, és ott látszott szépen a lapján, hogy ezek még ott vannak, ezeket lefordítottam a maradék X-eket neki a lelki oldalra, és akkor nagyon jól megbeszéltük, mert ő tudatosan abszolút így ezt művelte, és tudta, és csinálta, és ugyanakkor jó is volt neki is, hogy hallja ezt a maradékot, meg nekem is, hogy tényleg ennyire fontos, hogy komplexen dolgozz a problémán. Tehát ne csak beszed, ne csak rákend, hanem ott legyél benne, mert hogyha meg akarod oldani az egészet, akkor kell hozzá az ember, nem? A lelke is. Figyelj magadra című sorozatunkban ma kis Éva hajgyógyásszal beszélgettem. Évi, nagyon köszönöm, hogy összekapcsolódhattunk. Én is köszönöm, nagyon jó volt.